hajad illatát. Milliószor csókolnám a szád, úgy szeretlek, érted, meghalok. Bármit kérhetsz, mindent megadok. Veszek neked aranyékszer, gyémántot, megmutatom a legszebbik világot. Tudom, néha rossz vagyok, minden pénzt elmulatok, a világot veled bejárom. Átmulatunk minden péntek éjszakát, eldaloljuk szívünk minden bánatát. Na, milyen szervezés van, az elcsúszta, de Utazunk a világban, bora-bora habályra, elrepülünk messzi tájra. Nem, az itt jár, ez csodálatos helyen.